oldal, 4-es célecke. Matt vásárolni megy. Első kép. Itt a bevásárlólista. Nekünk nem kell sok étel. Kell nekünk némi kutyakaja. Van kutyakaja a listán? Második kép. Van egy bevásárlókocsim. Először egy kis sajt kell nekünk. Mennyit kell nekünk? Harmadik kép. Körülbelül 250 g. Ne felejtsétek el a kutyakaját. Negyedik kép. A gyümölcs nem volt olyan jó itt. Menjünk a piacra. Én itt nem látok kutyakaját. Hé! Mit csinálsz már? Állj meg! Ötödik kép. Kell nekünk egy pár banán. Mennyire van szükségünk? 6. Van itt egy pár doboz kutyakaja? Állj meg már! Ül! Hatodik kép. Bevásároltunk, anya. Gyere már! Itt az idő, hogy megedd a vacsorál. Csönd, oké? De nekünk nincsen kutyakajánk. Hetedik kép. Anya, nincsen kutyakaja a konyhaszekrénybe. Na végre. Nyolcadik kép. Van egy csomó kutyakajánk. Úgy döntöttem, átrakom őket a polcos szekrénybe. A vége.